14. szín Hóval és jéggel borított hegyes, fátalan vidék. A nap, mint veres, sugártalan golyó áll kötfoszlányok között. Kétes világosság. Az előtéren néhány korcs nyír, boróka és kúszó fenyőbokor között eszkimó viskó. Ádám, mint egészen megtört aggastyán, bot mellett jő lefelé a hegyekről Luciferrel. Ádám Mit járjuk-e végtelen hóvilágot, Hol a halál néz ránk üres szemekkel, Csak egy-egy fóka ver zajt vízbe bukva, Amint ferretten lépteink zaján, Hol a növény is küzdeni már kifáradt, Korcsult bokorleng az uzmók között, S a hold vörös képpel néz, köd halál Halállámpájaként a sírgödörbe. Oda vezet, hol pálmafák virulnak, a napnak illatoknak szép honába, holott az ember lelke erejének öntudatára fejlődött egészen. Lucifer, ottan vagyunk, e vérgolyó napod, lábunk alatt a föld egyenlítője, a tudomány nem győzött végzetén. Ádám, szörnyű világ, csupán meghalni jó, nem sajnálandom, amit itt hagyok, Ah, oh, Lucifer, ki egykor ottan álltam az ember bölcsejénél, aki láttam, mi nagy jövő reménye ringa benne, ki annyi harcát mind végig csatáztam, ez óriás síron, melyre gyászlepelt a természet dobott, midőr merengek, első, utolsó ember a világon. Szeretném tudni, hogy bukott fajom. Nemes küzdésben nagyszerűen é, nyomorún é, törpülve ízről ízre, nagyság nélkül és könyre érdemetlen. Lucifer. Ach, ah, hiú, ha vagy nagy szellemedre, amint nevezni már úgy kedveled azon erőt, mely a vért lükteti, és ifjú keblet eszményért dagaszt, ne kívánj állni végre, mint tanú, saját halotti ágyadnál. Ez óra csodálatos átvizsgálása ám a gazda nélkül készült számvetésnek. A hagymázos láz elriasztja mind az életlás csillámló képeit, aztán ki tudja, melyik volt való. A végső küzdés kiszerű jaja, nagy gúnykacaj éltünk küzdelmire. Ádám Miért nem vesztem hát el a magasban, erőm és lelkem teljes érzetével, inkább, mint így hallgatni önmagam sír iratát, mit egy szellem rideg közönye tart, ki harcaimban és halálomban nem osztozik velem? Lucifer Ismét fajodra ismerek könnyedben, melyel kíséred ébredésedet, kedvenc ábrándból tiszta felfogásra. De nyugodjál meg, hisz még él fajod, Nézd, ott is áll még egy embertanya, s gazdája ím, most lép ki ajtaján. Egy eszkimó a galibából kilép, fókavadászatra felkészülten. Ádám. E korcs alak, e torszkép volna én nagyságomnak bitor örököse? Miért hagytad látnom, Lucifer? Valóban a vígasz rosszabb, mint volt bánatom. Az eszkimó. Léteznek hát csak istenek felettünk? ím előttem megjelentek. De hát ki tudja, jók vagy rosszak-e, menekszem tőlük, az legbiztosabb. Vissza akar vonulni. Lucifer, megállj egy szóra! Az eszkimó leborulva. Kegyelem, uram! Az első fókát néked áldozom, mit elfogok, csak hallgass meg, s ne ronts Lucifer, hát ahhoz a fókához mi jogod van, hogy éltével váltod meg a tiédet? Az eszkimó, hogy bírok véle, hisz látom körülem miként eszi a férget fürge hal, halat a fóka, a fókát meg én. Lucifer, s a nagy szellem veled táplálkozik. Az eszkimó, tudom, tudom, de a kicsiny időt, melyben mozogni hágy kegyelmesen, vásárolom meg véres áldozattal. Ádám, mi van nézlet? Lucifer, s más te véle te? Az a különbség csak közöttetek, hogy ő fókát, te embert áldozál az istenségnek, melyet alkotál saját képedre, mint ez az övére. Az eszkimó. Látom, haragszol, és érzem miért. Inségemben, hogy felmertem sóhajtni a nap jótékony istenéhez, aki nem kér, csak át ki ősregénk szerint itt is parancsolt egykor. Ó, bocsáss meg, s elátkozom örökre. Ádám. Én, nagyisten, tekints le, és pirúj, mi nyomorult, akit remeknek alkotál, az ember. Az eszkimó. Nagyon haragszik társad, éhes ő is. Lucifer. Sőt, mert nem éhes, épp azért haragszik. Ádám. Mi helytelen faragsz rossz élceket? Lucifer. Igazság az, nem élsz. Okoskodásod a jól lakotté, míg itt társadé éhes gyomornak filozófiája. Okokkal egymást meg nem győzitek, de egyet értek rögtön, hogy ha te kiéhezél, vagy ő majd jól lakott. Igen, igen, akármint képzelődől, mindig az állat első bennetek, és csak midőn ezt elbírált csitítni, eszmél az ember, hogy nagy gőgösen megvesse azt, mi első lényege. Ádám Méltó beszéd hozzá Lucifer, ez, ki minden szentet kárörvendre vonsz a földporába. Hát minden nagy eszme nemes cselekmény konyhán gőze csak, vagy oly körülmény magzat, amit egytül egyig a hitvány anyag nehány törvénye mozgat start lekötve? Lucifer. S van-é -e különben? Azt hiszed talán, hogy Leonidász meghal a szorosban, ha ahelyett, hogy barna levesével táplálkozik olyan köztársaságban, melynek még pénze sincs, Lukullusi villában issza édes mámorát kelet mindenkéjének? vagy talán Brutus meghal, ha a szép porciához hazasiet, s a harc izgalmait kiheveri egy jó ebéd után. Hogyan tenyész a bűn, hogy a nemesség? Nem ronda lég nyomor szüléje azt, nem napvilág szabadságérzet ezt, átörökítve késő származékban, alakban és szellemben önmagát. Hányan mondták, hogy számoltak magukkal, és felköték egy fára magukat de ha leoldák hivatlan kezek, az élet új érintkezése már felettetévelük a számadást. Ha nagy hunyad nem méltó népkörében, jő a világra, hogyha szerecsen sátornak árnya reszked bölcsején, mi lesz első hőséből a keresztnek? Vagy Luther, hogyha pápa lesz esetleg, s Leó tanár egy német egyetemben. Ki tudja, nem reformálé emez, s az sújtja átkát a dúló merészre. Mi lesz Napóleon, ha büszke útját nem egy nép vére egyenlíti ki? Elposhattán egy bűzhött laktanyában. Ádám Lucifer száját befogva. Ne többet! Mind, amit csak fejtegetsz, oly egyszerűnek látszik, oly valónak, de annál károsabb. A babona bárgyút vakít csak, aki úgy sem érzi a szellemet, mely köztünk hat, mozog, de testvérét felismerné a jobb, ha rideg tanott számokkal meg nem ölni. Lucifer. Beszélj tehát társaddal, meg nem árt még egy kis lecke az önismeretből. Ádám. Sokan tengőd töké még a -e vidéken. Az eszkimó. Sokat bizon, többen, mint újjamon számíthatok. Szomszédimat igaz agyonverém már mind, de hasztalan. Mindig kerülnek újak, s oly kevés a fókafaj. Ha Isten, vagy tegyed, könyörgök, hogy kevesebb ember legyen, stöbb fóka. Ádám. Lucifer, gyerünk, elég volt. Lucifer, No, legalább tekintsük meg nejét. Ádám. Nem akarom meglátni, mert ha süllyedt a férfiú, szemünknek rondalátvány. De megvetést szül keblünkben csupán. A nő az eszmény, e megtestesült költészet, hogyha süllyedt, torzalak lesz mely borzadályt szül. Menj, ne lássam őt! Ez alatt Lucifer Ádámot a gunyhó felé vonta. Most az ajtót felrúgja, bent Éva, mint az eszkimó neje látszik. Ádám mereven bámul a küszöbön állva. Lucifer, nem lesz e benne régi ismerősre? Öleld meg hát, hisze becsületes ember halálba sértve lesz, ha így tisztességet se gyakorolsz nején. Ádám, Öleljem ezt ki egy aspásiát tarték karomban. Ezt kiben derengni látom megint annak vonásait, de úgy, mintha csókjai között állattá válna. Az eszkimó, gúnyójába lépve. Nőm, vendégeink érkeztek ím, lásd őket szívesen. Éva Ádám nyakába borul, s a gúnyhóba vonja. Éva. Légy üdvözölve idegen, pihenj meg! Ádám, bontakozva. Segítség, Lucifer! El innen, el! Vezes jövőmből a jelenbe vissza! Ne lássam többé áldás sorsomat, a hasztalan harcot! Hat fontolom meg, dacoljak én még Isten végzetével! Lucifer, ébredj hát, Ádám! Álmod véget ért!